Sziasztok, hello mindenkinek. Szia Ati, Pajró, nagyon titkos, Rimmely, Zsolti, Giróbléd, üdvözletem, szia Márker. Jó hosszú zene volt, igaz, az elején. Másik gépen úgy gondoltam, hogy egy kicsit... Resubscription received. Apparently you are doing something right, Captain. Te mindenit, Kopi! Genyóbantük. Most genyóbantük nem lesz. Köszönöm szépen a 13. hónapot. Mizuka, remélem pihensz is. Szóval ja, a másik gépen úgy gondolta, hogy ő most ilyen frissítéseket hajt végre. Hála az égnek, úgyhogy egy kicsit tovább volt zene. Volt egy ilyen hatásszünet, hogy úristen, még mindig alkot a gépem, akkor valamit kell csinálni. Ez történt meg. Most megmutatok nektek egy ilyen csodálatos valamit, ami annyira pixeles, mint az állat, de majd 60 másodperc múlva változik. Álmosan, fáradtan, Marker szokás szerint, furcsa lenne, ha nem így lenne. Remélem nektek szépen telt azért a nap. Volt egy kis boldogság legalább benne. Igen? Helyes, pihenni kell. Szia, Rékó! Igyál vizet, Várcsi fizet. Köszönöm szépen a vizet, Márker. Szia, Cyanide, hello. Ne felejtsétek el a kódokat használni Genshinben, mert le fog járni. Ide is linkelem, de a címben is ott van. Azt hiszem talán este 11-ig lehet elhasználni, vagy még lehet, hogy előbb lejár, úgyhogy használjátok, legyen primótok. Legyen karakteretek. Mi volt a probléma, Márker? Közben meséljél. Még van itt idő, mielőtt elindul, meg úgy az elején beszélgetnek. Mi a baj? Mondjuk az is igaz, hogy ha okkal szúrnak le, az egy olyan dolog, amit el kell fogadni. Ha nem, akkor úgy telibe kell szarni. Tehát meg kell tanulni nem mindent a lelkünkre venni. És akkor jobb lesz. Jézus! Azt a mindenit egy pillanatra össze... Ha! Megijedtem. Nem gondoltam, hogy ez ilyen hangos lesz. Ha... Stephanie X, köszönöm szépen a követést, üdvözöllek. Remélem szuperszonikus volt eddig a napod, és az is marad a továbbiakban is. Ha hangos vagyok, vagy hangos az adás, vagy bármi hangos, sikogassatok, és változtatunk rajtam. Hey traveler, what a surprise! Überknickt! I bet you didn't waste any time as soon as you heard that Inazuma was organizing a test of courage event, right? Huh? I know you. Oh, what am I doing? Itt, tehát akkor itt lesz az egyik karakter. I've been investigating the area and I've already figured out all the plans for the event. Of course, I can tell you all the details. We're practically family. I'm Max Middleman, and this is the Genshin Impact version 3.3 special program. Let's roll the version 3.3 trailer. Na. A friendly word of advice. Igen. Test of courage events tend to give rise to a variety of strange rumors and stories. So please, be sure to exercise caution. Oké. How was that? Were you scared? Tipikus. Istenem. Who goes there? Ja, Mikó. Szerintem. Are you talking to me?
Gonosz néni. Jester, I have completed the task you gave me. Na, itt van a From barátom. this day forth, Balladeer and Kabuki Mono will cease to exist. Did you really think you would be able to see through my plan? Dottore. Dottore! In that case, I'll take some time for myself now. Hát a Dottóra az megint itt van velünk, ugye? Az fix. Squall and Fury. Hutó még el is ássa őket, de először vetett velük saját maguknak. Nem teszem be magyarul. Nem kuponra gondoltam. Azt majd adja nekik. Mit akar a kuponnal vetetni? Miért nem teszem be? Koporsot. Bocsánat, csak angolul volt az anyamban. Saját magának harcol. Oké, annyira nem oké. És egyből jött egy kód, ez nagyon rövid stream volt, akkor gyerekek. Még beszélni sem beszéltek, de már kód van. Ez ennyire rövid volt. Valaki látta már amúgy? What the heck? Hát jó filler update, de... A sztori érdekes lesz. A szokás szerint fogok fordítani. Igen, Zsolti, mondtam, koporsót. Csak én nekem angolul volt a fejemben jelenleg. Nem tudom, sokszor nem jutnak eszembe a szavak. Magyarul, csak angolul. Ez bajos. És még a kettő szó is eszembe jutott angolul, de magyarul egy sem. Vagy amnéziás lesz, hogy semmit nem fognak mondani. Hey everyone, and welcome to the Genshin Impact Hogy version tapsol? 3.3 special program. Kis cuki. I'm your host, Sarah Miller Cruz, the voice of Lumine in Genshin Impact. And Most today Lumine-t kapjuk I'm joined meg. by... Max, the one and only middleman voice of the one and only Arataki Ito. And I'm Patrick Pedraza, voice of the Wanderer. But up until now, travelers have only known me as Scaramouche, and everyone's been battling me in the game lately. Mert úgy Yeah, hívtak. that's true, but to be Csak fair, mondom. it's a really cool fight. It's a really cool fight. Yeah, I know. Anyway, I'm super excited to have the chance to share some upcoming content with everyone. What did Everyone. you all think about that trailer? Okay, Trippy. so I definitely saw Irminsul in there, and I am really excited to find out more about it. Yeah, that trailer had everything. Mi a baj? It had Nincs baj. action. Még. It had drama. It was lighthearted in places, but it was dramatic. Yeah. Dude, I'm just super stoked for everyone to see Scaramouche's like backstory. I'm super excited about it for reals. Backstory. Speaking of that, following the story's development, Scaramouche is still in Nahida's custody. Most arról beszélnek, hogy mi volt igazából. Wanting to know is how he'll become the Wanderer. Yeah, for sure. Mi And there's volt quite a sztoriba? If you're interested, then be sure to play through the Archon Quest interlude chapter in version of Genesis. There is so much to learn in this quest, so I hope everyone checks it out. Fordítom. Man, you can't just Yay! leave everyone hanging like that. How about some hints? Come on, please, please. All right. How can I say no to a cute chibi-ito? You can't. Here's a little preview from the quest. Preview from the quest, meg a questből is mutatnak? Oké. Ez nem Irminsul. Today talking about an essay. Turns out their topic was about the Tatarasuna incident. From what they were saying, it sounded like lots of Tatarasuna's history is still unexplained. And most of the information we have now is just from people filling the gaps with their imagination. Mi volt a Taraszunával? Most hirtelen nem tudom. Mi volt az? Yes, Elfelejtettem. right about one thing. Tatarasuna was sabotaged. Taraszuna. Pretty rad. Wait, why are they talking about Tatarasuna?
I guess we'll have to see. It is interesting, though, to see the Traveler, Nahida, and Scaramouche all together so peacefully like that. A Forge volt az. Tudom, az a hülye gyerek az volt, aki adta a questeket folyamat. Tudom. Oké, megvan. Oh, interesting. Tehát megszabotálták a Tataraszunát. Javier az. Fú. Like the new style, I don't like the new style. Kinek tetszett a lilás style jobban? A lilás-piros stílusú Scaramouche, mint a kék. Szerintem az jobban nézett ki. Szia, Feli, szia! But I'm afraid that's all we can show for now. Travelers will have to experience the story for themselves in game. Egyik se tetszik. It's better to explore the storyline without too many spoilers, right? True. Yeah, I guess you're right. Azt az igazság, semmi érdekeset nem mondtak még. But the Wanderer is also going to be a new playable character in version 3.3. So let's talk about that. I'm sure many of our viewers are curious about his talents. Heck yeah, sure thing. Japánul is biztos van. In combat. Japánul nem tudok. Angolul se. De angolul még inkább. It's rather pathetic to force a conversation just to occupy silence. Kíváncsi vagyok arra, mondjuk, hogy a sztoriban miért lett több belőle a Nemo kisfiú. All right, Patrick, you're okay. Help introduce the Wanderer for us. Jó. Sure thing. The Okay. Wanderer is a catalyst user. Kifogy belőle az elektró. So he uses wind blades to perform ranged normal attacks. Wait a second, wind blades? Not the same as the Traveler's wind blade, though. Okay. So, as everyone probably already noticed, the Wanderer can hover in the air when he casts his elemental skill. Repülhetünk vele. He will first deal AoE damage before leaping into the air and entering a hovering state. Szóval először AoE damage-et okoz azzal, hogy felugrik. Okay. Will be converted into Kugo Fushudan and Kugu Tofukai respectively. The damage they deal and their AoE will be increased. Their damage will be considered normal and charge attack damage, respectively. Also, Kugu Tofukai will not consume stamina, and he can remain hovering for a certain duration. That's so awesome! He can fly! I know, right? But he can't stay hovering forever. While hovering, the Wanderer constantly consumes Kuguryoku points to maintain his hovering state. Ja, pont hogy stamina alapú. Csak valami másnak nevezték el, amit nem lehet kimondani, bocsánat. Okay. So this mechanic works a little differently than our typical stamina meter. There are many possible actions the Wanderer can perform while hovering in the air, which all rely on Kuguryoku points rather than stamina. So, for example, sprinting mid-air will consume additional Kuguryoku points to accelerate mid-air, and holding the sprint button will cause persistent point consumption to maintain speed. So, this effect will replace his default sprint. Jumping expends extra Kuguryoku points to increase hovering height. Holding jump will cause persistent Kuguryoku point consumption to keep increasing hovering height. Of course, running out of points will end his hovering state. Oh, okay, so Magyarul stamina 2.0. Exactly. So, Isten igazából. Jade Flame Flower, when casting his elemental skill, if it contacts Hydro, Pyro, Cryo, or Electro, that instance of the skill will receive a corresponding buff effect depending on which element was contacted. Tehát a Nahidát követve, ő neki is megvan az, hogyha mivel lép kapcsolatba, és olyan buff van. Tehát mindegyik elementnél más buff van. Nagyon jó. Úgy látszik, most ebbe az irányba megyünk el. Oh, look, check that out. Part of the halo behind him changes color depending on the buffs you get. So travelers will be able to easily understand what effects the Wanderer currently has. I like that. Megváltoztatják a színét. Still looks really cool. Yeah. So after unlocking another talent, Gales of Reverie, when the Wanderer is in the hovering state, if his normal or charge attack hits an enemy, there is a set chance to gain another buff effect, allowing him to sprint without consuming Kuguryoku points. Additionally,
This buff effect will Jó, hát fire menőn néznek ki a skijei, de biztos nem. Dope. I'm sure extra buff effects like that Skip. will go a long way for Skip, players skip. when they're in combat. Yeah, for sure. And if you've noticed, there is a Még lila-pirosan jól nézett ki. Ott jobban tetszett. That's pretty cool. I love all the detail they've put into the Wanderer. Alright, this brings us to the Wanderer's elemental burst. Ja, tényleg arról még nem is beszéltek, már percek óta beszélnek. He compresses the atmosphere and stomps it down toward the enemy. So travelers should note that if the Wanderer is in a hovering state when he unleashes his burst, then the hovering state will end and he will begin descending after the burst is completed. Okay, this stomping animation is a little aggressive. Yeah, but it's cool. I know, and it actually... Milyen menő lenne, ha elektromos lenne, nem? Wait. Let's not forget about the exploration talent. Ah, yes. No. This is an interesting one. The Wanderer can decrease the mora required when ascending bows and catalysts. Hey now, you can never complain about saving Mora, am I right? Okay, Huh? that's true. All right, now that we've seen the Wanderer, let's move on to the next new character. Are you ready? I'm ready! Van 20 pillám, úgyhogy szerintem mindegy. What did you say? Oh, I'm old now. Ez is kis aranyos, de... My ears. Try calling Nem. me Madam Farozan. Már öreg vagyok, úgyhogy madam vagyok. Vajon tudja, hogy néhány helyen a madam mit jelent? Kik a madamok? What is it that you would like to learn more about? Different forms of pressure-based puzzle mechanisms? The base layer design... Az a durva, hogy meghallottam és idegesítőnek találom. Did you forget to call me Madam Farozan just now when you asked your question? Whoa! What? Madam, én már öreg vagyok, hívjatok csak még... Ának. Even at an older age. Oh, she sounds sassy. Yeah, and smart too. Sassy. Inkább idegesítő. She's fun. I wonder what her skirt's made I know, her design is so cool and really detailed. I love it. So, even though she looks super young, she's actually an old person? Like, where's my teeth? Well, she's not that old. Oh, right. Could've fooled me. Faruzan's age is probably still nothing compared to Scaramouche. Mm-hmm. But let's call him the Wanderer, Sarah. Please. Okay, you know who I meant. Actually, now that I think about it, yokai can also live a really long time too. That's right, yeah, no, and speaking of age, isn't the traveler's age also kind of mysterious? Mm-hmm, that's true. It looks like all of our characters are intriguing. But it's safe to say that Faruzan is way older than most people in Tibet. Faruzan works in the academia's Haravatat Dark. Sokkal öregebb, mint az emberek tévadban. Means mentor for over a century. So I bet everyone out there is wondering if she's also some kind of creature blessed with long life, you know? Like Klee? No, she's actually just your regular, typical human being. Oh. Well, Az maybe hogy? not so typical. Az About hogy? 100 years ago, Faruzan was an undisputed genius, traveling all around Sumeru and solving many puzzles and mysteries. The notes she left behind eventually became the basis of mechanical research for later generations. Whoa, she sounds pretty Elvileg amazing. már több 100 év feletti a csaj. Stumbled into some ruins while trying to solve a puzzle. There, she encountered some strange phenomenon which stopped her from aging, and was trapped there for nearly 100 years. She eventually solved the puzzle and was able to finally return to Sumeru. Aha. Can you imagine being trapped in a puzzle for... Azt mondja, ezt most megállítom, hogy 100 éves elmúlt, bement valami... Mi ez? Mibe ment be? Ilyen romokba, Sumeruba, és beragadt 100 évig, ott megoldott egy puzzle-t, kijött, és újra itt van. For 100 years? Wait. 100 évig van. Tehát akkor 100 ilyen... 120... And even now, she still Körüli. has the pride of a scholar in her heart and is a very talented person. It's just that after being separated from the world for so long, she's kind of fallen behind the times now. Oh, hey, I get what you mean. She was once a proud researcher in a niche field that has become unpopular after 100 years. So, is she still completely dedicated to her field? Yep, and she often tries using her old age as a means of drumming up support for her ideas. However,
I think she'd prefer to be complained about for using her seniority rather than garnering sympathy for her experience of being trapped in the ruins. Yeah, sounds like she's quite the character. I know, right? Magyarul Okay, so now idegesítő. that we've covered her backstory, why don't we take a look at Faruzan's abilities in combat? Na nézzük, mit tud. Fight. 100 years have passed, yet there hasn't been any change to those dumb rules at the academia. Dare to mess with me? Tipikus idegesítő karakter, nem? Vagy csak én gondolom úgy? This gift. I love all the geometric shapes when she's playing. Did you guys see that? Yes. Ennyi there's volt. so much geometry, and I took geometry. It looks so cool. Yeah. So Faruzan is an animo character, and she wields a bow as her weapon. Her normal attacks are the usual bow attacks you'd expect from a bow user, so there's not too much to say about that. But her skills are where things get interesting. Her elemental skill deploys a polyhedron that deals damage to enemies. After using her skill, her next aimed shot will become a special attack that creates a vortex, pulling nearby objects and opponents in. So she can clump enemies together. And there's also another thing about her special charged attack. It will create a vortex effect at its point of impact. And if the attack hits an enemy or ally member, it'll apply a mark and create a vortex after a short delay. Okay. So it looks like there will be a lot of potential uses for this attack. Travelers will have to experiment with it and see what they come up with. Yeah, I think it'd be amazing to try hitting teammates with the De arrow plus, Archer. and charge into the enemies to group them all together. Még mindig Honestly, who Archer wants to try it csinálni. already? After unlocking the talent Impetuous Flow, the time required for fully charging Faruzan's next shot will be reduced, and the arrow will reduce the target enemy's animo resistance. Animo resistance kap. She Oké. deploys a dazzling polyhedron and releases a whirlwind pulse. Throughout its duration, the dazzling polyhedron will continuously move along a triangular path. Once it reaches each corner of that triangular path, it will unleash one more whirlwind pulse. Yeah, 1 minute she's here, the next she's gone for 100 years. Bada boom! Even Sino's jokes are funnier than that. It was pretty funny. All right. Anyway, let's hear what affects these whirlwind. Giver szokott ilyen, meg Genie ilyen vicceket mondani, mint most mondott az Itó. It will also apply an animo damage buff effect to all nearby party members when it's unleashed. Akkor ezért. Jó. Magyarul jön a Scaramouche mellé buffolni. So there's no need to go chasing the polyhedron. After unlocking her talent, Lost Wisdom of the Seven Caverns, when a team member uses normal, charged, or plunging attacks, elemental skills, or elemental bursts to deal animo damage to an enemy, the damage will increase based on Faruzan's base attack. This effect can only be triggered for a certain duration of time. So it seems she'll be the solid support. Yeah. Totally. And as a researcher of mechanics Ráadnak még egy izét mi az a set? Nem jut eszembe. many ruins, with her travels taking her all across Sumeru. Her exploration talent reflects this, and she gains more rewards when dispatched on a Sumeru expedition for 20 hours. I'm sure no other mentor in Haravatat has 100 years of experience in solving puzzles. Yeah, I gotta say, that's pretty hard to beat. So, the big question is, when can travelers expect to get these new characters? That is a Noblesse! Roblesse-re gondoltam amúgy. Szerintem, hogyha buffernek csinálják, akkor Noblesse is ment rá, akár. Habár nem tudom. Faruzan will also be making her debut in these event wishes. In the later part of version 3.3, we'll be seeing rerun event wishes for both the Raiden Shogun and Kamisato Ayato. And last but not least, the new 5-star catalyst, Tule Tula's Remembrance, will be appearing in a new weapon event wish. And that's not all. In Örülünk neki! two new artifact series will become available, so travelers should be sure to check out the corresponding domain. Woo! More artifacts! Ja, persze, új artefaktok lesznek. Travelers will have fun experimenting and trying new combinations with these. Yeah! Okay, we've already talked about a ton of new content, so why don't we take a quick break with another redemption code? Sounds good. Roll out the code! Woohoo! Valószínű.
Valószínű. Szia, Tosi! Mizuka, szia, Szotyi, szia, Robi! Skippeled, Robi? Én is. Kell gyűjteni az életemre. Aki nem biztos, hogy kiszedünk, csak egyelőre tetszik. Kódokat ne felejtsetek el beírni. Még ma, minél előbb, annál jobb. Álmosan, Tosi, te hogy vagy? Hogy tetszik lenni, kérem, szépen? Gondolom most az eventekről fognak beszélni, és végeztünk is. Szia, uram! 3.3 stream érdekel? Welcome back to the version 3.3 special program. Okay, Patrick, what do we have next? So next, we'll be covering the upcoming events for the new version. Yay! Eventek! Na mennyire fog tetszeni? Találjátok ki. Mennyire fogom azt mondani, hogy hát ez szar volt. Ez is szar You volt. must be here to participate in the test of courage. I can already see a dark aura surrounding I the two of you. already see that these are... Running into the event. All it'll take is one little misstep, and the darkness will swallow you up. Some strange and unusual things may occur along the way. If you ever feel you can't handle it, you may withdraw from the event at any time. This is your last chance. I'll count it down. 3, 2, 1. Welcome to the test of courage. 1, 2, 3. Hát az... Van egy olyan érzésem, hogy itt hosszú sztori lesz, úgyhogy fogom fordítani. Hinném, hogy annyira érdekes lesz az event. Lesz egy ingyen fegyverünk, mint láthatjátok. Az Claymore, vagy Sword? Szia, Swordod van írva. Yes, that's right. Word has it that if you walk around the test of courage, you might find yourself encountering a special sort of game. Game. Special game. What Basically, the travelers will have to control a bouncing bar to bounce a ball and you to break as many bricks as possible. Okay, I'm liking this one. Seems pretty straightforward. Don't like During the this game, one. Travelers will be able to trigger elemental reactions to break bricks more effectively. Jó, érdekes, mert újdonságot találtak végre ki. De... You can control the character to move the bar. Még mindig inkább ez, mint a... Pyro, hydro, cryo, Tower or Defense. the corresponding element will be applied to the bar. By switching Esernyőnek, tehát direkt így van megcsinálva, vagy esernyő, de hogy kard lesz, Istenem. Tehát ez... The bar can infuse a certain element, and the blocks also have their own element. So causing a skill ball of one element to hit blocks of different elements will trigger elemental reactions. There, how'd I do? Jó, rámegyünk a primóra, az a fontos. Ja, olyan elem lesz, mint a karaktered. Aha. Aha. Buffolunk is. Jó, vagyunk. The bar will unleash fireworks. Whoa, cool. Yeah. Travelers can Jó, utilize Mia. this effect to break some bricks that would normally be difficult to hit directly. It's like a bonus attack. Oh, Yeah. sweet. So, travelers will need to select characters of the right elements, equip the appropriate modifiers, Annyira and choose ügyes different leszek. elemental reactions Előre to break látom. bricks and score more points. And then travelers will be able to use their points to exchange for rewards in the event shop, correct? That's right. Also, travelers will have the option of teaming up and playing the event together in co-op mode. Kópozható? Sose szoktam kópozni. Nem tudom mi az. Nem járok kóboltban. Storyline will also contain more challenges. Travelers will even have a chance to meet with some good friends again, so be sure to check out this new event. All right, let's move on to our next event. Next event. Next up, we have a race event called Across the Wilderness. Your objective, collecting balloons. Oh, for fuck's sake. Seems like the Wanderer's abilities might come in real handy here. Oh, no. So, in this event, each stage will have wilderness balloons scattered all around.
travelers will need to find as many wilderness balloons as possible within the time limit to earn increasingly better rewards. So during the challenge, travelers will be able to utilize their character's skills and talents. So it'll be important to assemble the csináltak egy eventet a Wanderernek. challenge area. Oh, interesting. Yeah, so travelers can also Vásárolni kell. wilderness compass to obtain various buffs. Veszel egy kosarat, belepakolod, amit szeretnél, odamész a pénztárhoz, és megveszed. Belepakolsz, hazamész. Így kell kóbozni. You must consume blessed energy to use the compass and gain the selected buff. You may charge the compass up by finding wilderness balloons or interacting with blessed energy in the challenge. Or you can always Blessed wait for the compass to energy. passively charge over time. A bullshit energy, inkább borza. Ezektől amúgy nagyon rosszul vagyok. Yeah, there are two different kinds of wilderness balloons in these challenges. The first is harvest balloons, Hát which will basszus, increase the overall progress of your search for lufikat wilderness kell balloons. gyűjteni. The other kind is sonar balloons, which will cause several harvest balloons to appear around you for a set amount of time. Na jó. So there will be 5 stages Rámegyünk a available for primóra, this, and kegyetlenül. travelers will need to consider the conditions and terrain of each stage to come up with the best way to complete it. Also, travelers may team up in co-op mode for challenges. Ooh, more chances to play together. I love it. Yeah, same. Okay, let's move on to our next event. Everyone's favorite game of hide and seek is back with the Wind Race event. And of course, this is going to be another co-op event. Nem a favorite, ez egy szar, ez egy fos. Mi kell ezt mindig behozni? But there have been a few changes. Let me introduce what travelers can expect to see this time around. You can probably skip some of the basics this time. You know, players either hide or seek. And then... Okay, wait a second. There actually might be some new travelers out there who've never El is seen felejtettem, mi az is jön. Why don't you start with some of the basics? Right, good point. Ez egy fos, ez egy szar. Ennél rosszabb event nincs a játékban, és azt mondja a kedvenc eventeteket, hát a bánat az. And master the art of hiding or chasing down others to win this event. The goal of the hunter is to capture all the rebels, while the rebels run or use other means to keep themselves from getting Ez az, amiben így fogom általában belépek, és megvárom, míg vége lesz. Közben meg sorozatot nézek, Ark szervert, nem tudom, állítok, szaporítok, valami álltok a Darkba, vagy valami más játszom, mikor ezt elindítom. Az első is szar volt, és azóta már hányszor volt? Kétszer? Nem tudom, sokszor, túl sokszor. Tehát igazából mindig is utáltam a Tower Defense cuccot, de ez rosszabb. Mondjuk az is kurva rossz, de ez 100-szor rosszabb. So even after you've been captured, you can be like a little ghost, trying to help your teammates by disrupting the hunter. That's pretty fun. And egy helybe fogok állni és nyomkodni a fákat, meg a mindent. But what does the hunter get this time? I mean, we gotta keep it fair. Some new windward arts have been added for both the hunter and the rebels. The hunter will now be able to use the hunter's net. This net can be thrown and will remove any rebel disguises within its range, and will notify the hunter that a rebel was detected. If a beacon is caught in the net, it'll be destroyed and the hunter will not suffer from obscured vision. Nice. So I guess if you love playing hunter, you'll probably love this. Oh yeah, you definitely should. The skill rebels used in previous versions of the game to place beacons can now only be used by players in observer mode. However, the rebels will be able to use an all-new concealing beacon skill. This skill will allow you to deploy a beacon for a set duration and remain invisible while you're around that beacon. All players, including your rebel teammates, will be able to see. Én nem szerettem a Shati, de a legutolsó Tower Defense az critical, tehát az critical volt, az annyira szar volt. Ez rosszabb volt, mint az előtte lévő. So even if you end up being captured by the hunter at the start of the game, you'll still be able to participate and assist your teammates. And did I mention primo gems and other rewards? Netezni fogok? Az fixen netezni fogok. Oh, that's awesome. Seriously, I can't wait to play with friends. I can't wait to play with friends. I don't have a friend. Time for some combat.
In a forbidden place warded by dust and sand. Misty Dungeons. Ezt szerettem mindig. Végre valami, amit szerettem a Eventben. That's right, a new edition of Misty Dungeon will arrive in version 3.3. Helyes. Sweet. But this time around, there will be a total of 7 trials with different themes awaiting you in the Misty Dungeon. Ez jó volt. Each has a different ley line disorder, and travelers will have to adjust their teams according to the disorder's effects and the distribution of enemies. There will also be trial characters for you to select from as well. After entering the domain, travelers will need to go and complete 3 challenges to collect ancient runes. After collecting power from 3 ancient runes, we can power up the control array and proceed to the final challenge. Miket tesznek Nahida? Official. Miért kell official trials-ni? Choose to interact with these to increase the ley line disorder's effects or revive and heal your team. You know, if it were up to me, I'd say just go for all the challenges. I know, but travelers should keep in mind that the challenge objective for each trial might be different. So be sure to check the objective and aim for that while proceeding. Olyat sose szoktunk csinálni, Scaramouche. Ugye mindig nézzük meg előtte, hogy milyen effektek vannak, mielőtt bemegyünk. Sose csinálok olyanokat. Ja, szokásos. Travelers can look forward to saving their resin and earning more Mora and experience books. Nice, that's awesome. That'll be great for all the travelers out there still leveling up all their new characters. And even if you don't need those resources now, it's always good to stock up and have more on hand, am I right? Yeah. So, travelers looking to upgrade their characters won't want to miss this. Yeah, I mean, this is all good stuff. In addition to the new version's limited time events, version 3.3 will also be adding a new permanent game mode called ezt is behozzák. TCG. Tényleg. Jön a TCG! Legyünk magyarok, TCG! Another quick break and enjoy a redemption code! Yay! Slap that code on the screen! Kocka? Még nem kezdtem el a Kocka Boss eventet. Még. Majd. Lassan kérünk hányos versenymódot, de az ilyen undi lenne, nem? Ha így kidobnád, hogy... Minek triálfis az... Nem az, hogy a tiéd erősebb, azt mindenki leszarja, érted? Hanem az, hogy... Tehát általában a triáloknál nem az ilyen nagyon régi karaktereket teszik be, hanem az új karaktereket, hogy nézd, és akkor esetleg mondjuk te is elkezded, mit tudom én, kipörgetni őket, vagy valami. Tehát ez lenne a lényege. Hogy meghozzák az embereknek a kedvét az új karakterekhez, nem egy official a legelső béták között, amikor még kísért a játék is be volt official. 1200 lila könyvhöz lehet még 100-at szerezni? Ezt minden mehet 90-re. Pedig te csak nézed. Hát én még kártyázni annyira nem hiszem, hogy fogok. De... So next, we'll introduce this card game that's been taking to bat by storm. In the version 3.1 special program, we already revealed that Genius Invocation TCG will be a card game where we can challenge various characters and NPCs. Szivárvány tányóvercsi! Wow! Érdekesen volt ötlet! It is said that a young guy in Sumeru found an ancient casket of tomes in the attic. He opened it and discovered that the soul of an ancient TCG player called the Crocodile King had been captured inside. What the fuck? What a name. It turns out that the Crocodile King was King Deshret's viceroy, who battled an opponent named the Ibis King. During the match, the Crocodile King fell prey to his opponent's scheme and was sealed away in the casket of tomes. Ennek ilyen sztoria van? Game over. After being unexpectedly released by the kid, the Crocodile King possesses him and helps him to gradually climb the ranks to becoming a legendary TCG player. Nice. Hang on, is it just me, or does that kind of sound like the plot to a light novel or something? You're right. It turns out that Yai Publishing House is about to release a hit light novel series based on Genius Invocation TCG. Okay, now this is starting to sound like a plug for Yai Publishing House. Maybe. But anyway, that's the legend on how Genius Invocation TCG came to be. Hearthstone meg a Gwent a Witcherből. Came up with for marketing the game.
So while you were telling us about the story, I was over here researching the rules to the game. Basically, Genius Invocation TCG is a game where you use a constructed deck of Szóval az cards NPC-ket to így duel duelre against lehet an opponent. hívni. Rengeteg kínai MMO-ban van ilyen, hogy valami minigémmel kell az NPC-k ellen harcolni. Abban is volt, amit játszottam, és általában sose tudtam, hogy mit csinálok, csak kattintgattam, hogy gyerünk! I even saw some elemental reactions in the gameplay. Yup, a constructed deck must contain character cards. And as you might expect, these character cards have a normal attack, an elemental skill, and an elemental burst. Oh, So when a character okay. card deals elemental damage to an enemy, it will cause them to be affected by that element. Then, you can switch to a character card of a different element and use their abilities to trigger an elemental reaction. Legerősebb ellenfél az RNG lesz, az biztos. Can we even make a deck of like Így Phoenix-i a Sword of Legends-be is volt, azt sem tudtam, mit csinálok, csak kattintgattam. I like card games. Who doesn't? I don't So like in Genius card games. Invocation TCG, all actions require you to spend elemental dice. Each round, Elemental both you and dice, your yo. opponent will roll 8 elemental dice. Each Yo. of these elemental dice can have any one of 8 elemental attributes. Hold on, but there's only 7 elements in the world of Tavad. You're right. So, in addition to the 7 standard elements, there's also one called the Omni element. The elemental Omni. dice required for a character card to perform an action correspond to the character's element. So, for example, a Pyro character like D-Luke needs either Pyro or Omni elemental dice to perform an action. Clear now? Yep, crystal clear. Also, elemental dice can be used to switch characters or play a variety of other cards, such as equipment cards, event cards, and support cards. All these cards create the potential for a variety of strategies. Right. While playing Genius Invocation TCG, travelers can earn player Macska. experience, which will increase your player level. As Prince? your level increases, you'll be able to Prince és challenge egy more kis kalap van a characters and fején. NPCs. By completing challenges, you may earn Meg lucky csokorja coins, kendője van. cards, or other rewards. Lucky coins can be exchanged in the event shop for cards, or can even unlock dynamic skins for certain cards. Dynamic skins? Those are cards that have moving illustrations, right? Kit érdekel? All Skin character cards can Primo. unlock a dynamic skin. Primo. After unlocking Mora. that, there'll even be a cool bonus animation Talent whenever you cross könyvek. that character's elemental burst. Cool. And if you're confident in your TCG skills, you can also invite a friend to duel. After reaching a high enough player level, you'll even unlock a match. Szólok előre mindenkinek. So be sure to give it a try. Velem. Travelers should note that playing against Nem your friends or kártyáztak. other travelers won't count towards any leaderboards or provide any Szerintem ez is egy rewards. olyan dolog lesz, So amit you nem can fog relax. megcsinálni. All just for fun. Okay, that's everything we have for Genius Invocation TCG, and that brings us to the end of today's special Jani azt nem is fogják behozni. Why do I have to be over? Köszönöm szépen, Szotyi, a 8. hónapot. Köszönöm a támogatást. Fel fogjuk használni valami jóra, szépre. I just gained some Kuguryoku points. Ki tudja még a végén szivárványt hányós vercsire. The new characters look cool. And what about Scaramouche hovering? Like, that's insane. I know, that's awesome. That's super dope. That's awesome. And I cannot wait to play in some of these events and mini games. I'm super excited. This was I'm so fun. super I'm not really excited. glad that we got to do this Ami engem érdekel, az a sztori. Hogy mi az Isten van Scaramouche-ra. Amúgy azon kívül... Nem érdekel. Most semmit nem eszek, most épp beszélek. Do you feel special? I really do. Thank you. Well, I think this is the end of our special program. Wow. I hope everyone enjoyed it, and we'll see you in game. Okay, bye. Bye. Okay, bye, everybody. Bye, everyone. See you later. Oké. Meg is van. Annyi volt? Na. Hát... semmi extra, szokás szerint valami zenét hallgam. Nem tudom, mennyire hallg. Jó nyitást kívánok mindenkinek, én biztos skippelem. Attention.
We are being followed. Shall I dispatch the welcoming drones? Köszönöm szépen, Jani, a követést, üdvít nálam. Remélem jól fogod magad érezni. Elég sokan vagyunk, most ugye elmondom. Általában Genshinnek a sztoriát szoktam fordítani, karaktertörténeteket szoktam fordítani, illetve az olyan eventeket, amik általában érdekesebbek, tehát van valami kis sztoriuk, mint most volt ez a gombás dolog. Aztán mit szoktam megfordítani? Hát jön meg, hogyha a tesónkkal van valami quest, ugye, akkor azt. Isten igazából én nem nagyon a buildelést, meg ezt a hardcore contentet én nem nyomom, én a sztorit nyomom, ami engem inkább érdekel, úgyhogy azt hoztam meg. Úgyhogy igazából az utóbbi időben volt egy 7 kiesésem, folyamat fordítottam. Azt hittem, sosem végzek. Úgyhogy most nagy kérdés is volt, hogy mi lesz ma a stream, aztán meg kiderült, hogy hát akkor ez lesz. Úgyhogy erre kell számítani, hogy itt Genshinek vannak, ha bár a következő héten nem az lesz. Szerintem. Azt sem tudom, mikor jön ki ez az update. Nem most, hanem utána héten. Nem tudom, mit írtak? 7-ét? Talán 10 nap. Aha. Az 7, 8, 9, 10. Aha. Tehát valószínű, hogy az ott 7-én fog kijönni. Tehát akkor 7-én kellene streamelnem, igaz? Az azt jelenti. Hát fogok is. A probléma azzal lesz, hogy 9-én biztosan fogok. De akkor mikor fogok? Jót kérdezek mi? Nézem a naptáramat. Nem tudom. Majd DC-n menet közben szerintem megosztom, mert elég össze-vissza napok lesznek amúgy, tehát még 9-én nagyon este lehet, hogy tudok streamelni. Holnap nem fogok streamelni. Most nagyon elfoglalt vagyok, és nem tudok streamelni holnap. Azt tudom, már láttam, csak nem tudom melyik az, és lusta voltam, úgyhogy bárki bejelölt barátnak elutasítom, csak mondom. Még így is vannak, akik zaklatnak. Na úgy. Az a probléma, amikor így nagyba nyomom a sztorikat ér, és azt bírom, hogy valaki akar jönni. Az neked ok? Még 10 nap, amikor van. Ja igen, azt olvastam. Az a lényeg, hogy neked az oké, Istenem. Tökéletes, azt mondod, Jani? Örülök neki. Úgyhogy, ja. Nem tudom, hogy jövő héten mit fog streamelni, majd megmondom őszintén, még magam sem tudom. Az, hogy túl sok választás lehetőségem van. És nem tudom, mit válasszak. Mert tudom, hogy ha sztorikba kezdek bele, akkor ott a Genshin, és a Genshin miatt majd nem fog tudni sztorizni. Kérdéses, hogy mit fogok csinálni. Pedig szeretnék story game-mel játszani, de valószínűleg nem fogok. Majd keresek valami érdekeset. Megnézzük. December 17-én pedig lesz közösségi nap, hogy mik lesznek a játékok. Fogalmam sincs, úgyhogy majd szívesen várok még bármiféle ötleteket, amik vannak. Ha meg nem tudom kitalálni, akkor valószínűleg azok lesznek, mint általában szoktak lenni. Szokás szerint lehet majd nyerni 10 darab játékot, és így könnyen lehet az, hogy jövő héten megnézek valami játékot, amit még nem próbáltam ki, valami kis cukit. A cuki játékaim mindig vannak, és akkor a cuki játékok után meg vagy előtt, nem tudom, megnézzük azt, hogy milyen játékokat lehet nyerni. Karácsony, hát nem karácsonykor, de vagy nem, minek mondjuk ezt, nem tudom. Végül is lehet karácsonynak mondani 17-ét? Ja, hát a karácsonyi közösségi napon hívjuk annak. És akkor, hogyha azt a 10 trailert megnéztük, szerintem utána mutatok nektek játékokat, mert rengeteg játék jött ki azóta, hogy volt ez az utolsó ilyen 50 traileres szituációm, meg azon kívül rengeteg új trailer jött ki olyan játékokhoz, amiket megmutattam akkor nektek. Lesz közte MMO, meg mindenféle játék. Ami, ha engem annyira nem is biztos, hogy érdekel, lehet, hogy titeket fog. Úgyhogy, mert nem tudom, hogy mennyire szoktátok nézni, minket megosztok Discordon, nem vagyok benne biztos, hogy különösebben. Úgyhogy valószínűleg azokból majd még válogatok mellé, meg hogyha valami
esetleg van, amit meg szeretnétek mutatni, akkor azt nyugodtan majd addigra gyűjtsétek össze. Szerintem jövő héten lesz valamikor, ezt megnézzük. Lehet, hogy hétvégén. Mi szólnátok, hogyha nézzük a naptárat, 3-án lenne ez a traileres nap, és akkor 29-én, meg mondjuk 30-án meg megnéznék valami játékot. Egy 2 nap. Vagy 2 játékot 2 nap, nem tudom. Imádom ezt a zenét amúgy. Ja, valószínűleg így lesz. Majd ezt ki fogom írni. Most így kigondoltam. Ugye mert az igazság, hogy én 2-án nem vagyok, 9-én nem vagyok. Ugye ez mind a 2 péntek. Tehát akkor biztos nem lesz stream. Se 2-án, se 9-én. Mind a 2 nap azzal leszek elfoglalva, hogy tele legyen magam. Úgyhogy nagyon, nagyon jó lesz. De mi a vélemény? Hát az és a H-nak a zenéje, az tényleg 10 per 10 legjobb. Imádom. Én nekem még mindig ez a kedvenc boss zeném. Egy pulyka hang. Tegnap Szotyi jókat nevetett rajtam a Discordon, mikor utánoztam a pulykákat, akiket árkban kergettem. Ilyen szuper pulykákat kell ölnünk most eventben, és mentem utána, hogy hol vagytok? Úgyhogy nem, most hétvégén biztos nem lesz stream, mert árkban elég sok mindent kell csinálnom. Átalakítani épületeket, meg ilyenek. Skaramúsnak is, tehát igazából a Genshin zenék jók. Én tényleg azt sajnálom, hogy a Genshin zenék nincsenek jelölve ilyen Game Awards-on, mint zene. Játékzene. Szerintem lehet, hogy könnyen várni a dolgot. Vannak? Mert én azt hittem, hogy nem lettek jelölve. Mert valamit hallottam, és nem lett a neve bemondva a Genshinnek. Csak ilyen mindenféle ismeretlennek. Az oké, 2 éve kaptak kemetket érte, de most miért nem lett jelölve? Van egy csomó zenénk. Aztán valami olyasmit olvastam ott alatt a kommentbe, mert meg lett említve a Genshin, hogy elvileg abban a kategóriában nem lehet jelölni. Már hogy még nincs vége a játéknak. És így néztem, hogy hát az még nem is lesznek jelölve akkor egy darabig. Azt tudom, hogy kaptak zenéért már ugye ilyen díjakat. Csak furcsáltam, hogy nem volt jelölve. Pedig azért lehet mondani sok mindent a Genshinre, de a zenék? Hát, ez hihetetlenek. Hihetetlen jók amúgy. Nagyon jól sikerült készítőknek a dolog. Jól van. Hát remélem várjátok azért a 3.3-at. Én a Primót várom, meg a sztorit. 3.3-ban ugye én gyűjtök tovább azokra, akik érdekelnek, aztán meglátjuk, hogy mit fognak tudni. Ugye nekem most egy erőre életem, ahogy szoktam hívni, életem, az, aki nagyon érdekel, hogy mit fog tudni. Ugye Alhaizem és Dehia. Engem ők ketten érdekelnének, hogy mit fognak tudni. Úgyhogy én most megint gyűjtök, aztán hát nem tudom, mennyit tudok összeszedni, meglátjuk, mennyire lesz szerencsém, meg nem lesz szerencsém. Múltkor némileg szerencsém volt Weapon Bannernél, mert elsőre kiesett, de 159-re kaptam meg, azt hiszem, Nahidát. Úgyhogy ez kicsit fájdalmas volt, de még mindig jól jártam, úgy gondolom, mivel elsőre megkaptam a fegyvert. Úgyhogy ja, gyűjtök tovább, ezt meglátjuk, mi lesz. Én előre, most jó sokan vagyunk, azt kívánom mindenkinek, hogyha rolloltok, akkor legyen sok-sok szerencsétek. Így előre, mert nem tudom, hogy fogunk-e találkozni, még, vagy nem. Ezt mondom mindenkinek, aki ír, meg az, aki lurkol, annak is.
Azt mondom, arra kell számítani szokás szerint a sztorit nyomom. Fordítom, ahogy tudom. Ahogy tudom, néha azt tudom általában, hogy hol vagyok. De azért küzdök, próbálkozom, mint tudom én, malac a jégen. Aztán reméljük azért a következő patchben lesznek talán érdekesebb dolgok. Meglátjuk. Szerintem 3.4-ben már területet is kellene kapnunk, én úgy gondolom. Ugye Sumeruhoz, de meglátjuk. Én szerintem Yao-Yao-t várhatjuk 3.4-re. Következő Árhont várod. Mármint ki lesz a Rirános? Hát Zsongli. Messzebb lesz? Nem hiszem. Én úgy gondolom, hogy őt most be fogják hozni a Lámpás Fesztiválon. Hát de hogy láttál líket, amikor még nem volt 3.4? Arról nem láthattál líket. Csak olyanokat láthattál, hogy jaj, hát elvileg ez így lesz. De hát olyan elvileg ez így lesz, olyanból van 100 fajta. Következő árkon melyik lesz? A víz lesz. Azt én is láttam, Mati, de hát azt csinálnak valamit akarnak. Meg tudják változtatni. A víz lesz a következő, Jani. Ezt én megmondom neked. Utána jön a tűz. Aztán lesz a jég. És utána még elmegyünk Kenriába is. Ahol Dainslavből lesz egy játszható karakter. Na, mit szólsz? Jóslási tudásomhoz. Nem, ugye ebben nincsen semmi jóslás, tehát ezt a saját maga a Miholyó ezt kiadta. Mikor elindult a játék szeptember 25 vagy 27-én megosztotta azt, hogy mi lesz a sorrend. Úgyhogy a Hydro területre fogunk menni. Nem véletlenül a sztori végén Nahida beszélt ugye egy kicsit a Hydro részről. Nekünk. Tehát most oda megyünk. Izével biztos nem fogunk találkozni. Mi a neve? Kapitánóval, mert Kapitánó. Még találkoztunk vele, de a Kapitánó izébe ment. Natlanba. Natlan a tűzterület. Ugye ezt megtudtuk. A Velika? Úristen. Ezt miért Velikának mondtam? Egy-ketten biztos tudják, ez honnan való ez a név. A Monstatti eventből. Venti járt az agyam. Ugye Ventinek az eventje volt, Ventire ittak, és összemostam azzal, hogy Monstatt, és lett belőle egy Velika. A Velikabban az MMO-ban volt, amit 8 évig játszottam. Az egyik főváros. Olyan, mint az a legelső, ahova bemegyünk, tehát nem véletlenül kevertem. Veled nem fog találkozni? Veled már találkoztam, Skendó úr. Mehetünk Celestiába? Hát könnyen lehet, nem tudhatjuk, hogy utána mi lesz. Kár, hogy lekapcsolták. Nem volt az egy kár, az egy szargém volt. Hát az első 3 év még valamilyen volt, azt utána egyre szarabb lett. Rossz kezek közé is tették, mint fejlesztési szempontból, mint mondjuk már az elején is gáz volt a játék, tehát amikor még kísérjött, akkor sok probléma volt vele, tehát mentek bíróságra, meg káosz volt. Megvoltak a jó részei a játéknak, de van, amit el kell engedni. És az is egy ilyen játék volt.
Milyen szempontból rosszabbak? Szia, Pestis doktor! Hellóka! Üdvözletem, Mizu. Tehát ez a rosszabb dolog sokszor nézőpont kérdése. Tehát számomra, hogy mondjam, ezt most sokan most hirtelen fel fognak indulni itt. Számomra a World of Warcraft is rosszabb volt, mint a Terra. De nem jelentette azt, hogy maga a game rosszabb. Számomra rosszabb volt. Nekem azért volt rosszabb, megmondom őszintén a WoW, mert ugye én már akkor teráztam x éve, amikor azt mondták, hogy WoW-ozzak. Ugye én előtte kodoztam jó pár évig, tehát én a kodról váltottam át MMO-ra. Ugye egy-kettőt kipróbáltam, de aztán a teránál ragadtam le pont a harcrendszere miatt. Tehát ott nincs az, hogy skillekre kattintgatsz egyértelműen, az egy true action combat MMO volt, ahol minden céloztál, tehát nem volt az, hogy azért nem célzol. A harcrendszere szerintem tényleg top volt. Szép volt a játék? Viszonylag szép volt. Amúgy milyen volt a játék? Kaka. Tehát semmi tartalom nem volt dungeon hátán, amit lehetett szétcsesztek rajta, egyre inkább lootbox hátán volt, egyre inkább olyan irányba építették a dungeonokat, ami szerintem nevetséges volt, mert maga az engine nem bírta el. Tehát ezért folyamatosan mindenféle csalásokkal, meg hasonlókkal, más eszközökkel kellett ugye a pinget tartani, meg az FPS-t tartani, hogy ki tud azt a eszméleten DPS-t tolni, amit szerettek volna, mint mechanika beletenni. Tehát ez úgy gondolom a nem jóhoz tartozik. És félretes nehesség, 8 évet játszottam vele, de miért játszottam vele? Tényleg tetszett a kombatrendszer, meg volt kivel játszanom. Viszont most, ha már MMO-t választok, akkor most, ha meggondolom, most már elég sok mindennek meg kell felelni egy MMO-nak nekem, úgyhogy azért nem is MMO-zom, mert egyik se felel meg nekem. Válogatok? Nem válogatós lettem. Kapta halt. Nem öregszem. Válogatok. Nem kell ahhoz öregnek lenni, hogy válogass. Haló. Szia, PC Manager. Üdvözletem. Mi újság? Hogy vagy? Most már az igazság, hogy több elemet elvárok egy játéktól, hogy benne legyen. Ez ilyen egyszerű. És most nem arra gondolok, hogy legyen benne PvP, már rohadtul nem érdekel sose. De értelmesen felépített PvE rendszert, dungeon rendszert, fejlődési rendszert. Az, hogy az embereknek meg legyenek tanítva az alapok. Igazából. Mert egy idő után sok MMO-nál eljátszák azt, hogy a fenek alá tolják az új embereknek a dolgokat, és nem fogják megtanulni, hogy mi az. És amikor már nagy szinten jönnek, tehát amikor egy healer nem tudja, hogy neki healelni kéne, ott bajok vannak. És ugye neki kellene életbe tartani a csapatot. Tehát nagyon elment az a játék, meg szerintem rengeteg játék rossz irányba. Általában a keleti játékok, amik MMO-k így szoktak járni, meglátjuk. Megmondom őszintén, én most az Arcade 2-re leszek nagyon kíváncsi. Arcade-eztem. És mindig nem a játék, persze a játékos is voltak problémák, hogy ne lettek volna. De a legnagyobb probléma az a szolgáltatóval volt, a készítőkkel volt, és nagyon érdekel, mit fognak változtatni. Azt tudom, hogy Unreal Engine 5 lesz, meg Action Combat lesz. Nagyon érdekel. Ugye nekem a Terra mellett az Arcade volt az, ami lefoglalt, mert a Terrában semmit nem lehetett csinálni, azon kívül, hogy dungeon. És nekem a kis homokozóm az ugye az Arcade volt. Úgyhogy kíváncsi leszek, hogy mit hoznak ki vele. Van még 100 amit figyelek egyszerre, szóval.
péntek van, szóval elég jól. Én is örültem, hogy péntek van. A péntek az nekem mindig jó. Mert szerintem sokaknak tudjátok, hogy de jó, hogy péntek van végre. Hétvége. Pláne, hogyha az ember úgy dolgozik, vagy hát ugye suliba jár, nem tudhatom, hogy ugye 5 nap a héten az fix, és akkor a hétvégén meg szabad. Örök fiatal maradsz? Így van. Ön sose öregszem meg. Az árk? Melyik árkról beszélünk? Nem öregszünk, csak szintet lépünk. Így van, level up-olunk. Az a túlélős árkról beszélünk? Nem tudom, most már 2 árk van, és általában azt mondom, hogy megyek árkozni, akkor így... Lost Ark! Nem a Lost Ark. Véletlenül sem a Lost Ark. Jaj, az árk, igen. És mi az, hogy szerver alfa vagy? Ezt meséld el nekem, mert ezt nem értem. Ilyen alfa hím vagy? És mindenki behódol előtted? Vagy ezt hogy kell érteni? Meglátnak messziről, és azt mondják, hallod, bocsi. Te vagy az, hallod, akkor menjünk el innen. Nem szeretnénk PvP-zni lenni. Ötletem sincs, hogy milyen. Szia, uram! Egy kis pulyka érdekel. Engem igen, egy kis pulyka csont. Tapedzsarra tojás. Nekünk van tapedzsaránk, csak ki kéne szaporítani egy kis időket. Nem tudom milyen. Tehát én mindig privát szerveren játszottam árkot, úgyhogy amikor azt mondod, hogy 3 szerveren vagy alfa, nem tudom, az mit jelent. Engem annó mondott az egyik guildtársunk, mikor teráztunk, mondta, hogy már megint alfa nőstény vagy, úgyhogy nyugi van, amikor így elszállt az agyam. Aztán előjött a csúnyápi kénem. Azt így befenyítettem. Nem Iván, ez más volt, Robi. Akkor voltam Iván, amikor repültek a kikkek. Az megint más volt. Sahi mondta, amikor úgy sokszor beindultam Discordon, azt mondtam magamét. Megosztottam, akkor mondta, hogy Veronika, vegyél vissza, már megint nagyon alfa nőstény vagy. A legjobb. De mindegy, remélhetőleg. Na, igen, szerver alfa az, akkor egy krán uralja a szervert, nem admin. Ugyanúgy harcolni kell, de mivel neked van a legtöbb cuccod, és legerősebb kránod, így azon a szeron te leszel a szerver alfa. De ha mások lerombolják azt a városod, akkor ha nincs másik helyen a mapon bázisod, akkor az utánad lévő erősek lesznek az alfák. Ja! Még én sose PvP-zek árkba. Én a állatok elkapkodását, gyűjtögetést, meg ilyesmiket élvezek, imádok építeni, ennek ellenére egy szar. És milyen mappokon vagytok? Mi az a 3 map, amin vagytok?
Kristálysziget? Mi oda mentünk volna, aztán Black Friday van a szerverbérlésnél is, és így azt mondtuk, hogy akkor nem. Úgyhogy mi Scorched Earth-re fogunk most menni. Ragnarok és Aberration. Mi meg Fjorduron vagyunk, ugye amúgy mi PV-zünk, és csak mi vagyunk ott egyértelműen, mivel privát. Most Fjordur, és akkor mellé jön a Scorched Earth, úgyhogy az 2 lesz. Kristályra mentünk volna, változtak a tervek, de a Scorched Earth után Kristály jön. Na de, mivel most majd a végén csak így plettyizgettünk. Igen, kicsi map. Kicsi. Azt tudom. Úgyhogy most oda menjünk. Én csak az zavar, hogy nem lehet úgy csinálni, hogy 60 napra bérelni szervert, hanem 30 és 90. Makes no sense. Tényleg. Na de. Én köszönöm szépen a figyelmet. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Átrédelünk Darky úrhoz. Hát Darkynál 1000 éve nem voltunk. Köszöntek be neki. Puszilgassátok agyon. Darky urunkat. A sötét urat. Köszönöm szépen, hogy tényleg ilyen sokan itt voltatok. Köszönöm a követéseket. Találkozunk jövő héten. Puszi!